Kedves Róma! Örülök, hogy nem is olyan régen, egy késő őszi hétvégén újra láthattalak. Te biztos nem emlékszel rám, jó pár éve gyerekként már egyszer találkoztunk, mikor tanulmányi kiránduláson voltam kisosztályommal. Voltak így emlékképeim rólad, nevezetes épületeid mind meglátogattuk akkor, de szerettem volna felnőttként is átélni, megtapasztalni, milyen nálad az élet, mennyit változtál az idők alatt, és hogy mivel tudsz többet, mást adni egy felnőtt embernek. Köszönöm, hogy elvarázsoltál, hogy az időjárás is kegyes volt hozzánk, és így szép, napsütéses időben fedezhettük fel kincseidet, melyekre méltán lehetsz büszke. Én pedig lelkesen adom tovább minden utazónak tapasztalatainkat, és remélem sokaknak kedvet hoznak, hogy meglátogassanak, mert veled a találkozás egy életre szóló élmény. Azt tudtuk, hogy a Termini központi vasúti pályaudvarra fogunk érkezni, és hogy innen metróval, busszal könnyen eljuthatunk bárhova. A helyi közlekedésre nem panaszkodhat senki. A piros metróvonalán lévő megállóidat kifejezetten jól tervezték, mind egy-egy fő látnivaló közelében helyezkedik el, illetve a buszok is lefednek szinte minden számunkra érdekes területet. Ez előnyödre váljék mindenképp, hiszen ekkora területtel, ennyi emberre gondolva nem lehetett egyszerű így kialakítani. A többi látnivalók felkereséséhez azonban a gyalogos közlekedést, a kényelmes cipőt javaslom mindenkinek, hiszen karnyújtásnyira állnak a szebbnél szebb és neves épületek, helyszínek. Emellett igazi élvezet volt elveszni utcáidon, csak menni és látni, mindig valami érdekességbe botlani, unatkozni nálad egyszerűen képtelenség. Egyedi vagy, örök, és hiába kaotikusnak tűnő néha, ízig-vérig olasz. Pont ezért szeretünk. Egyszerre vagy maga a történelemkönyv és a modern világ megtestesítője, amit egyszer mindenkinek látni kellene. A terek a szögőkutakkal, a többsávos autóútjaid a milliónyi robogóval, az egyiptomi hangulatot idéző időnként a semmiből előtűnő obeliszkekkel, a Kolosseum monumentalitása mind-mind felejthetetlen eleme a megismerésednek. Mi két útvonalon szereztünk újabb fotókat az albumunkba, és felüdítő élményeket a látogatásunk alkalmával. A kényelmes cipő már csak a kedves macskaköves utcáid miatt is jó ötlet volt, lehet, nélküle nehezen bírtam volna. Tisztelet neked, ahogy befogadod Európa egyik mini államát, s a Vatikán mindezt pompájával, gyönyörű esti fényeivel viszonozza neked és minden turistának, aki egyszer ide utazik. Nem létezhettek egymás nélkül a mi szemünkben. Látni kell téged teljes történelmi armadáddal, és a Szent Péter bazilika magasságát, a Szent Péter tér eleganciáját egyaránt. Emlékszel a mondásra, mely szerint minden út Rómába vezet? Én ezt szűkítettem. Mikor hozzád látogatunk, nyugodtan mondhatjuk, hogy minden út a Piazza Veneziára vezet. A szíved mi is a szívünkbe zártuk. Innen kezdeni a városi sétát, vagy itt fejezni be, az mindegy is, csak érezd, hogy a vérkeringés központjában vagy, ahonnan minden irány csak jó irány, hogy megismerkedj Rómával. Sok film főszereplője voltál már az évtizedek alatt. Láttalak a római vakációban, vagy ahogy Tom Hanks rohant az egyik ikonikus épületettől a másikig az Angyalok és Démonok című filmadaptációban, de életben még szebb vagy. Élőben az igazi a bájod, s köszönöm, hogy újra elcsábítottál. Ezúttal ennyi, inkább előre bocsátom, találkozunk még. Hálás köszönet a csodálatos, élménydús őszi napokért, a mielőbbi viszontlátásra, kedves Róma. Jártál már Rómában? Írd meg nekünk a videó alatt kommentben, kíváncsian várjuk a te élményeidet is. Ha tetszett a mi videónk, köszönjük, ha lájkolod és megosztod ismerőseid körében.
Amennyiben szívesen vennél részt velünk hasonló virtuális utazáson, iratkozz fel csatornánkra, kattints a csengőgombra, és akkor biztos nem maradsz le a következő úti célunkról. Várunk legközelebb is a Kalandlista csatornáján. Ajánlom addig is figyelmetbe további felületeinket, melyek elérhetőségét megtalálod a videó alatti leírásban.